Vicki is közbeszól, hogy fiúknak az üljenek. Egyébként hol van itt a kapcsoló? Vicki, hol kezdtél kapcsolni? Fasz. Kikapcsolt a nenet, még a végre vagy. Csak állom. Várjatok, itt van egy object. Jó. Peták. Ez egy, még a koncepcióra tudok mesélni, a megvalósult dolgokat látni. Hetekig. Kicsit más volt. Szerintem ezt most kéne. Ez meg egy velem jelentett egy programban nem szereplő. Ebben nem volt. Aminek én akkor... Hát igen, ez Ja. benne van. Sötét van bent. Ez a Nyári Zsoltnak a munkája bent. A WC-ben, ez a talált múzeum. Az egész WC. Bementek és meg lehet nézni a Klotyeszt. Miért nincs irány? Nappal főzész. Szóval ez is Hol kapta voltam? Tehát egyrészt az anyagáról, ezek fölcsíkra vágott Megértette, hogy kijött a pecéből. hát kidobásra ítélt ruhadarabokból van. Ebből nagyon sok minden csinál az Angéla, sapkától kezdve szőnyegig, és hogy? Most ilyen díszletjelmez munkájában is részt csinál ilyen technikával dolgokat. És hogyha már itt tartunk, akkor most azt tervezni, hogy ezt ilyen műhelyt hozzon létre, ahol ezt ilyen hatékonyabban lehet előállítani ennek a sodrott rongy alapanyagát. És az volt neki az elképzelése ezzel kapcsolatban, ez már a második verzió, de még valószínűleg lesz több, az, hogy ez egy csöpphinta lenne, csak aztán nagyon kevés ideje volt, és aztán utolsó pillanatokban így sikerült mégis kitenni. És az volt az eredeti elképzelés, amikor voltunk először az Apollóban, hogy van ott az előtérben egy ilyen papír, fölragasztva, vagy nagyon papír az állmennyezetre, és azt hittük, hogy azért van ott az a papír, mert hogy nincs fölötte burkolat, de volt burkolat, nem tudjuk a papír. De az az elképzelése, hogy ez egy csigámi át lett volna vetve, magasan a állmennyezet fölött, és lejött volna egy ilyen kötélhátsószerűség a földre, és akkor bele lehetett volna szállni ebbe a csőbe, és a másikon pedig gyalogolni fölfelé, és a súly viszonyoktól függően akár mind a kettő is felemelkedhettek volna. Köszönjük. Felvezzük a WC-t. hol a víz? Fogalmam, sőt, valahol van. Eloltál az emlékkönyvet. Ezek az objektek. Hol van itt a kapcsoló? Kint valahol. Hát a vízon kívül van. Megszámozta mindegyiket, mindegyik objekt, mindegyik budi. Mondja, mozdulni. Ellopták az emlékkönyvet. Meg letépték, megáll az eszem. Lányok, most ez egy igazi alkalom bűntudat nélkül egy férfi WC-be bemenni. Nem zavarunk senki. Senki. Én a vágyban voltam. Nem is jöttem sem. Ez mind szövet, ami Hát nem tudom, de akkor nem sodorva.
Hétvégén én dolgozok. De nálunk nem lehet. Nálunk van lehet. És az hol van? Van egy szám. Ott van egy szám. Ja, de nálad nem hétvégén, vagy nálad? Nálunk mindig van. A futás mindig Pénzmérőnek a... Nekem ismerősöm, hogy nagyon. Igen. Azért nem, pedig nem találkoztunk még héten. Ja, de nem a jövő évben jársz? Nem. Lajosban? Valami tabló úgy volt. Így van. Miért És kell a te volna neved készíteni? volt megadni. És akkor is a Krisztián. Ja, igen, de ezt nem így De nem jött össze. Igen. Ja. Ezért volt ismerősöm. Igen? Jöttek, Petrák. Nekem meg is volt a számom, de így. Most mindenki elment WC-re. De most ne széledjetek már szét. Vagy most ne széledjetek már szét. Majd kikapcsoljuk a szellőzőt, Marci, jó? Majd kikapcsoljuk a szellőzőt, jó? Oké? Pörgessük egy kicsit, Zoli. Gyertek, pörgessük egy kicsit. Része vettek ti is az installációt. 15 jelentkezőről számolhatok be, akik jelentkeztek erre a programba. Itt sajnos már a fotózást nem tudtuk megkezdeni, ami arra irányul, hogy ha valakinek van valami elképzelése testkiegészítésre, vagy valamilyen olyan szituációra, amiben hangsúlyos az, hogy a testnek a megszokottól valami eltérő szerepe legyen. Mi ezt próbáljuk megvalósítani. Mondom, itt tehát stúdió körülményeket nem tudunk teremteni, ezért azt később csináljuk meg, egy későbbi kiállítás keretében, ahol az nyilvános lesz. Tehát ezek a fotótrükkök, amik elkészültek például, vagy elkészülnek, volt, aki béka-ember szeretne lenni, nem búvár, hanem egy béka és ember keveréke. És ennek a maszkírozása és a fotózás körülményei azok mind nyilvánosak lesznek. Tehát ilyen hasonló kívánságok voltak tulajdonképpen. Szerencsére a szépségre és nagyobbításra, kisebbítésre vonatkozó kívánságok nem voltak sokan, hanem mindenki próbálta egy kicsit ezt így tovább vinni. És akkor ebből majd kiválasztjuk azokat még, amiket tényleg meg tudunk csinálni, és majd akkor elkészülnek ezek. Hát most igazából ez nem volt egy nagyon látványos dolog, de annak a 14 jelentkezőnek azért volt valami érdekes volt, aki többször visszajött, hogy inkább módosítana, vagy másnapra találtak ki, hogy mit szeretne. És ez persze még sokat fog változni annak során, ahogy ezeket változik. Így. Köszönjük, akkor menjünk tovább. A következő a Mártus Patriciának a képei, ez a 3 sarkú nyúl, ő is a Képzőművészeti Egyetemen festő szakos hallgató. Ezeket a nyuszikat és ott a Dunai Editnek, ő pedig elsős a képzőn képen. Igen, meg a Pisti, igen. Ja, menjünk. Menjünk is az ott is, meg a Rita. Meg a Somogit. Ja, meg a Péter, igen. Gyertek! Pörgessük egy kicsit. Menjünk! Lesz a koncert. Ez nagyon szép. Mert valamit még tudok, hogy a nagyteremben hozzáállási ülőbokei
megvilágítja mindegyiket. Légy szíves. Nagyon gyorsan mozog, akkor lehet. Csak ember legyen, aki meglátja. Még egyszer. Túl sok mindent nem tudok róla mondani, csak azt, hogy tényleg felületi, még nagyobban is megcsinálná a Gábor szerintem szívesen. Az itt talált filmeket, amikor bejöttünk a moziba, azokat fűzte fel. És hát tényleg egész meglepő, hogy milyen J-filmek. Igen, mert most, hogyha az a párizsi új könyvtár, a Mitterrand könyvtárnak például ilyen a mennyezeti burkolata. Többek között. Most ez jut hirtelen eszembe. Nem filmszalagból van, az filmből van. Tehát, hogy ez egy építészeti, egy architektúrális díszítőrendnek is elmegy. Ha már építést csinálta. Ja, az átgondolás az egésznek az indítója az valószínűleg az épület. Mindenki egy másféle borítást adni, másféle burkolatot. Rita nincs itt, akkor... A Rita nincs itt. Akkor menjünk el a Somodíjra, nem tudsz visszafelé közéletállóan megfelelőzhetünk? Nem biztos, hogy hiteles lesz. Gyere, akkor menjünk a Péternél. Annyit érdemes, hogy ezek azok az útvonalak, amelyiken azt az illető filmes dobozt körbevitte. A körbehordásoknak a processzív. Ez az installáció ma este 7 órakor megszűnt létezni, ellopták a DVD-t. Ebből kifolyólag a déli szél az nem üzemel most már. A koncepció az volt, hogy 2 évvel vagy 3 évvel ezelőtt volt már egy vitorlás, ami megpróbálta befogni a déli szelet a sétatéren, annak kerekei voltak és az aszfalton gurult. Ez a hajó ezúttal egy más közegben, vízben óhajtott közlekedni. Hát aki látta, az annak megköszönöm, hogy megnézte. Én nem láttam. Én láttam. És hát tulajdonképpen van bent egy vízkád, amiben egy hajó áll, mert mozogni nem tudott, és a széles szemben tulajdonképpen hidatóan produkálta ezt az állóhelyzetet. Amiben a víz bordozódott és a vitorlája Lebegett. lobogott, dagadt, és Sikerült benézni a lukon. hát így van. Milyen van a sötét? Hát nem még. Igen. És hát ha lesz majd még ilyen fesztivál, akkor majd a következő az egy harmadik közegben szándékozom még a folytatását majd. És miért megcsinálni? Hát mondod. Levegőben, igen.
Jó. Menjünk. De hát ott megyünk Az ott vissza, fogunk nem? majd visszamenni. Föl még De van. elmegyünk jobbra, Balázs, mondjál valamit. Nekünk az élő produkció, illetve annak a feldolgozásait leírtam, hogy melyik mikor készült, illetve hogy milyen hosszú időtartamban. Ő főleg élőben szoktam dolgozni, ez tehát egy számítógép és valamilyen effektel kiegészítve, és hát ugye mindent élőben teszek bele, tehát összes hangot, meg egyebet. És hát nem tudom, hát ez háttérzenei produkciónak van. Tehát végülis nem tudom, így lehet előle menekülni, meg hát így próbálni élvezni, de hát elég nehéz nyilván, mert például van egy-két szám, ami eléggé lelassult. Tehát ez háttérzenének való kísérlet. Köszönöm. Tehát milyen gerjesztések amúgy, hogy... Hát visszacsatolás, meg hát torzítóval. Ilyen teljesen sima. Ez egy színusz hang, ami éppen most így elgerjed neki rendesen. Gróf Balázsról kinyilatkozik. Na, tehát a Gróf Balázsnak szerintem mindannyian ismerjük a képregényét, és most jelent meg egy füzetes, vagy talán már a második kötet jelent meg neki. Jó, a következő legyen szerintem a... Egy pillanat, szeretnék nektek valakit bemutatni, aki majd kinyitja a kis gépterem házát. Mindjárt hozza a kulcsot. Ő a gépész, a mozigépész, és korábban is ő volt a mozinak a gépésze, és 3 napon keresztül, a napi 14 órában heroikus munkában vetítette a filmeket, ami azt jelenti, hogy azért volt heroikus, mert ugye sok filmet kellett vetíteni. Ráadásul olyan technikai körülmények között, ami eléggé megnehezítette Itt van, épp rólad beszélek. Márton József, aki egy teljesen halott, roméban heverő, egy dobozban összegyűjtött 16-ost és üzembe helyezett csak azért, hogy a Sanyi által kiválasztott filmeket le tudjuk vetíteni. Speciális preparációkat épített az elhasználódott égszíjak helyébe, és gyakorlatilag... Magyaros párga. Gyakorlatilag lehet, hogy van ebben egy kis patetikus túlzás, de hogy a pécsi mozgófilm történet legutolsó sorait írta, legalábbis a hőskor legutolsó sorait írta ezzel az akciójával, ami ugye nem volt meghirdetve. De azt a spárgából csomózott égszíjat, hogyha bele tudtok kukkantani a 16-osba, de ennyien egyszer úgyse fél oda mindenki, azt megnézhet. Ami szerintem egy nagyon romantikus és szép Dógorna Tamásra tudok kezdeni. Ja, hát ez egy... Ami... Ja, tudom, én ott láttam már. Volt György egy filmet itt a Jordánban. Úgy csinálta, berakta a filmet, és közben basszusgitáron gyakorolt, aztán föl is vették a konziba, és nem hallatszott ugye ki. És körülbelül 3 évig volt ilyen mozigépész. Ezt a spárgás égszíjat, Patikám. Jó van. Most beszorultuk. Na, most től jutott. Jó, kész szabály. A WC-ben nem lehet valahogy villant csinálni, mert senki A nem találja. Aha, senki nem Én találja. se találom. Egyszer már volt ott fény. Könnyen lehet. De talán a mozigépész, nem? Majd megnézem mindjárt. Szorom.
Már megérkeztünk egy másik dimenzióba. Igen. De kifogyott a batteri, úgyhogy iparkodjatok. Gyorsan mondjon mindenki fél mondatot. Így úgy. Hogy ment a munka? Sikeres, szerintem. Ez volt a legsikeresebb Már rögtön a diplomata táskába hozta az előleget. Valaki bejelölhet, mert most akkor... Most kell a vezetés van. De Nem húzzuk az időt, mert az ide kezdett a koncert. A épületfodrászat az ötletgazda Lukács István, akinek majd a képeit a folyosón megnézhetjük. Módjában csak gondolsz erről a kondícióra? Hát nagyon nehezen indult el, mert az építészetet behozni egy ilyen művészeti hétvégével az Apollo Múzeum, meg egyébként is. Ugye az építészet, hogy valahol közel van hozzá, valahol meg nincs közel a képzőművészethez, vagy bármiféle kézzelfogható alkotói tevékenységhez van. Számunkra olyan mérnöki munka inkább, mint művészi munka, de nagyon érdekes az alkotói folyamata hasonlít bármelyik alkotóembernek az alkotói folyamatához, mert egy üres papíron kell, de arra kell valami koncepciót lerakni, valamiféle stílusban, vagy nem stílus szó, az nem biztos, hogy jó, de hogy megjelenik egy épület, tehát valahogy egy alkotás is. És mi azért találtuk ki ezt, hogy ezzel foglalkoznak az emberek, vagy hogy hogyan foglalkoznak az építészettel, mennyire érzik szükségesnek egyáltalán az, hogy ezzel foglalkozzanak, hogy hogyan beszélgetnek róla, mikor gondolnak. Filmezel, bazdmeg? Kis kocsog. Filmezel, bazdmeg? Ezzel beraklak vágóképnek. Köszi. Köszönjük szépen. Szívi! Színpadra Boti. All the nights falling in your mind, it's open. Colors are there for a while. Split your head into lips, so stars in the sky.
Split so hard to look some stars in the sky. So hard to make some stars in the sky. Igazából egy ilyen újjáalakult True együttest hallgatok, mert most beszéljük meg, hogy játszunk. Körülbelül megvan, hogy mit. Próbáljuk összehozni így ezeket a szép hangszereket is. Következő szám az egy mozi élmény, az Apollo mozi, a Kossuth moziban lehetett látni 80-as években ilyen szép filmeket, amiben különböző együttesek játszottak, Csavat, Európa kiadó és ilyesmi, és ennek a kis megzenésítése ez. Most már ez ilyen tánzene is lesz. Majd a ritmusával lehet ez kiderül.
tűztoronyról szól. Címe, hogy lehet. Is on your plate, and a sword is twangling in your hand, making you finally say, I've had enough of the basic for long, I don't need this wax of soup anymore.